Sorsára hagyott vasbetonbunkerek, ma már alig látható futóárkok. Sok helyen csak ennyi maradt a Kárpátok hegyei között kiépített védelmi rendszerből, amit a Magyar Királyi Honvédség hozott létre az 1940-es évek elején. Az Uzsoki hágótól a Székelyföldig mintegy 600 km hosszan húzódott. Ebből 250 km Kárpátalján. A Magyar Királyi Honvédség 3 védelmi vonalat épített ki a keleti határvidéken 1940 és 44 között. Erre azért volt szükség, mert miután Magyarország visszakapta Kárpátalját és 1939-ben kitört a II. Világháború, az ország a Szovjetunióval lett határos. A magyar hadvezetés ebből az irányból számított támadásra, ezért szükségszerű volt a határok megerősítése Galícia felől. Korábban a Nagy Magyarországot a Kárpátok hegyláncai vették körül, és már korábban is tapasztalható az, hogy különböző völgyeket lezártak, tolaszokat készítettek az ellenséggel szemben, és mivel a várható ellenség kelet felől érkezhetett, és másod Magyarországon nem is volt olyan hely, ahol lehetett volna nagyfajta erődrendszert építeni, emiatt az Árpád vonal ugye Kárpátaljától kezdve egészen le Székelyföldig épült meg a II. Világháború elején. Hárosi Teofil ezredes tervezte, aki rendkívül nagy képességű hadmérnök volt, körbejárta az összes erődrendszert, a Maginot vonalat, a belga erődrendszert, a Károly vonalat, tehát tapasztalatokat szerzett, és úgy döntött, hogy végül is egy olyan modern rendszert épít, ami nem betonbunkerekből áll, hanem olyan kisebb erődökből, akadályokból, amely nem azt ő kifejezte, hogy végül is egyetlen erőd sem bevehetetlen, hanem csak az a célja, hogy feltartóztassa minél hosszabb ideig az ellenséget. Az Árpád vonalat nem vették be, hanem amikor ugye Románia átállt a szovjet oldalra, akkor ugye megkerülték a Kárpátok hegyláncát, és amikor már a szovjet csapatok kb. Debrecennél jártak, akkor kezdődött meg az Árpád vonalnak a tervszerű kiürítése. Az első védelmi vonalat a magyar határ előtt építették ki, általában 30 és 70 kilométeres mélységben. Ez volt az előretolt Hunyadi állás. A védelmi sávot a támadás várható hadműveleteinek irányában hozták létre az utak mentén. Fő feladata a szovjet támadóerők lelassítása, megbontása volt, hogy túlerejével ne tudjon menetből teljes erővel a fő védőövre zúdulni. Az 1000 éves határon épült meg a következő védműrendszer, a Szent László állás, amely tüzelőállásokkal, géppuskafészkekkel zárta le az utakat és a magas hegyeken átvezető átjárókat. Ennek feladata az volt, hogy közvetlenül az Árpád vonal előtt ismételten szétbontakozásra, a támadás újraszervezésére késztesse az ellenséget. És végül a magyar határokon belül, mélyebben a hegyek között futott és a védelem gerincét alkotta az Árpád vonal. A Hunyadi állásban már feltartóztatják őket, majd amikor megérkeznek, amit aztán nagy nehézségek árán, de sikerül áttörniük, megérkeznek a Szent László állásba, itt is ugye védelembe ütköznek, és van egy érdekessége ennek, ugyanis megérkeznek, hát gondoljunk bele, mekkora csapattestekkel kellett, hogy mozogjanak, és hát ezek után muníciót is kellett, hogy vigyenek, ezek jellemzően teherautókkal érkezhettek, vagy esetleg lovasszekerekkel is, de megérkeznek ide, megpróbálják áttörni, de nem sikerül itt a tatárhágónál áttörni, és megpróbálják őket megkerülni. És azt látják, hogy sikerül, megy, ahogy mennek körbe rajta, egyre inkább körbe tudnak menni, és nem értik, hogy mi az, hogy ilyen gyenge a védelmi rendszer, meg nem erősített részeket találnak, és bekerülnek mögéjük, milyen jó, majd mögéjük kerülnek, vissza tudnak támadni. Igen ám, csak hogy ettől kezdve ők egy harapófogóba vagy egy egérfogóba kerülnek, hiszen a hátuk mögött is ott lesz a védelem, és bent már Körösmezőnél is ott van a védelem, és hol van a muníció. Elfogynak idővel a lőszerek, a muníció viszont kint van egészen a tatárhágón mögött bőven. Hát és így aztán nagyon sok támadás sikerül is visszaverniük. A leírásokból azt tudjuk, hogy ezek a balassagyarmati fiúk, akik Körösmezői völgyzárat védték, ezek 47 alkalommal verték vissza 3 hét alatt a szovjet ellenséges erőket.
Az Árpád-vonal gyakorlatilag egymáshoz fizikailag nem kapcsolódó völgyzárakból állt. Mindegyik külön egységet alkotott, amelyben általában 300 katona teljesített szolgálatot. Kárpátalján az Árpád-vonal legnagyobb erődrendszere a Tisza forrásától följebb, Körösmezőnél található. Itt zajlottak a legjelentősebb ütközetek a szovjet csapatokkal. De vajon mi törzött meg az emlékezet a hasonló 20. századi hadi védelmi rendszernél tökéletesebb Árpád-vonalról? Csak a legyőzöttek nosztalgiája misztifikálja nagyságát, vagy a győztesek is elismerik jelentőségét? Hogyan hasznosul ma a bunkerrendszer? Legalábbis az, ami megmarad belőle. ...22 magyar áldozata van a körösmezői harcoknak, néhány hetes harcnak, szemben a több mint 2000 szovjet áldozattal. Ez nagyon jó mutatója annak, hogy az Árpád-vonal rendszere milyen hatékonyan tudott működni. A mögötten lévő kis területen botokkal jelölte ki a Vigyázók Hadisírkutató Egyesületnek a munkatársai, hogy hol is lehetnek, hozzávetőlegesen hol lehetnek a sírok, hiszen amikor eltemették az áldozatokat, a katonákat, akkor fakereszteket helyeztek ide el, melyek hát az idő múlásával szépen lassan tönkrementek. Ebből a temetőből indulunk a Körösmezői völgyzár felfedezésére. Kalauzunk Bíró András, aki jól ismeri a terepet. Nem csoda, hiszen idegenvezető, sokszor megfordult már itt. Emellett családi kötődése is van ezekhez a dombokhoz. A nagypapája is tagja volt annak a különítménynek, amely itt harcolt. Súlyos sebesülésekkel került innen haza. Előttünk a szovjetek által épített megbékélés emlékművet láthatjuk, mellette pedig Kárpátalja legmagasabb pontján fekvő Árpád-vonal bunkerét 840 méteren. A bunkereket sejtszerűen építették fel, ami azt jelenti, hogy tűzvédelemmel látták el egymást, vagyis egymást meg tudták védeni. De a bunkerrendszernek az elsődleges célja mégis az, hogy ne egymást védjék, hanem a völgyet tudják védeni. És a nagyszerűsége ennek a rendszernek ez abban áll, hogy a bunkerrendszer nem úgy volt kitalálva, hogy csak védekezésre álljanak be, hanem védekezésre és támadásra. És ez volt a nagy ereje az Árpád-vonalnak. A vasbetonból épült bunkereket futóárkok kötötték össze. Ezekben bármelyik kis erődöt el tudták érni a katonák. A megfelelő helyeken lövészárkokat vájtak a földbe. Ezekben ágyúnak, gránátvetőnek alakítottak ki tüzelőállást, vagy géppuskafészkeket készítettek. Magukból a bunkerekből csak ritkán nyitottak tüzet a katonák. Ezek leginkább a legénység számára jelentettek menedéket egy esetleges támadás vagy légicsapás idején. Innen akár ellentámadásba is lehetett lendülni. A futóárkok többsége mára beomlott. Néhány helyen azonban jól kivehetők. Így Körösmező közelében, a parancsnoki bunker körül, ahonnan jól lehetett követni a csata állását. Egyrészt a rendszerek közepén volt található a parancsnoki bunker, egyrészt, másrészt méreténél fogva is ezt bizonyítja. És hát, hogy miért volt ez a közepén? A körösmezői részhez képest mindenképpen a középpontban van ez, és a másik pedig, ahogy tovább haladunk Körösmezőről kifelé, egy szűkebb völgy Körösmező külterülete felé, ott pedig egy másik bunkerrendszer található, ami szintén ugyanehhez tartozott. Azt nem tudjuk, hogy ez a bunker mikor robbanhatott fel, hogy a magyarok robbantották fel kivonuláskor, esetleg a szovjetek már mikor megérkezett, de ennek köszönhetően látható az, hogy ezeknek a bunkereknek milyen erős a vasalásuk, itt több sínt is lehet látni végig bennük. Ha itt a bunkeren körbe nézünk, akkor azt láthatjuk, hogy nagyon-nagyon sok lövészárok fut körbe, hiszen a bunkerekhez a közelben és a távolban lévő bunkerekhez is ez egy kapcsolatot is jelentett. Valamint nagyon jól megfigyelhető az, hogy a lövészárkok mentén kialakított lőállások is láthatók, amelyekben ágyukat vagy nehéz tüzérséget helyeztek el. Ez adta a biztosítékot arra, hogy jól tudják védeni a völgyet.
A völgy Galícia felőli bejáratánál, a Tatárhágon, szállodák és magánházak szomszédságában megtalálhatók a Szent László állás maradványai. Azért használjuk ezt a kifejezést, mert csak az avatott szem képes felfedezni azt, hogy egykor itt katonai létesítményt építettek és használtak. Itt, ahol most állunk a Tatárhágon 930 méteres tengerszint fölötti magasságon, itt is a Szent László állásnak a lövészárkait, futóárkait láthatjuk. Valamint itt lent a völgyben látható az egykori országút, amit egészen az 1960, talán 63-ig használtak. Mögöttem lévő gödör nagy valószínűséggel egy faföld erődnek a maradványa lehet, így látszik is belőle, hogy kihúzódik a lövészárok, a futóárok belőle. Ha itt körbenézünk ezen a területen, azt láthatjuk, hogy fákkal van benőve, persze a 40-es években ezek a fák még nem voltak itt, ami azt jelenti, hogy innen nagyon jó kilátás nyílt az országból kifelé. A 3-as védelmi rendszer beváltotta a hozzáfűzött reményeket. Az Árpád-vonalat nem sikerült áttörni a szovjet csapatoknak. Minden völgyet lezárt, ahol nagyobb létszámú csapatokkal, gépjárművekkel előre lehetett nyomulni. Jól példázza ezt a Szinevér melletti völgyzár. Az utat és a patakmedret is kiválóan lehetett védeni a magas domboldalakon kialakított lövészárkokból. Ezt a rendszert nemrég turista csalogató szándékkal felújították. Korlát jelzi az ösvényt, ahol föl lehet jutni az Iker bunkerhez vagy a figyelőállásokhoz. Némelyiket felújították vagy hozzáépítettek, hogy biztonságos legyen. A fa földerőt pedig eredeti pompájában tündököl, ha egyáltalán lehet ilyet mondani egy hadászati célú építményről. Az Árpád vonal megnevezés az talán egy kicsit megtévesztő is lehet, hiszen nem egy összefüggő vonalról beszélünk, hanem a völgyeknek a lezárása volt az elsődleges szempont, ahol is bunkerrendszereket, 15-20 bunkerből álló rendszert alakítottak ki. A közbeeső szakaszok azok, mondhatnánk azt, hogy meg nem erősített szakaszok voltak, de ott mégis portyázó századok vehették fel a harcot a szintén portyázókkal. A bunkerek kiépítésénél, megtervezésénél már előre megfigyelték azt, hogy hogyan lehet belőni egyes területeket. Az Árpád vonal rendszerében géppuskákat, aknavetőket, páncéltörő lövegeket használtak. Ezek és mások segítségével olyan jól le tudták védeni a völgyeket, hogy egyetlen négyzetcentiméter sem maradt anélkül, hogy azt ne tudták volna belőni. A rendszernek ez is lehetett az erőssége. ...1944-ben Románia a Szovjetunió oldalára állt át. Ez megpecsételte az Árpád-vonal sorsát. Az itt harcoló magyar csapatoknak vissza kellett vonulniuk, nehogy bekerítsék őket. Magára hagyták tehát a védelmi vonalat. A bunkerek egy kis részét sikerült felrobbantaniuk, nehogy az ellenség kezére kerüljenek. A szovjetek is elkezdték robbantgatni őket, de a vasbetonelemek ellenálltak a robbanóanyagnak, ezért felhagytak ezzel a gyakorlattal. Így aztán napjainkban is nagyon sok helyen láthatunk bunkereket az utak mentén. Jó néhány most magánterületen található. Az élelmes kárpátaljai emberek mosókonyhának használják ezt a felrobbantott bunkert. Ez a másik itt például pince. Talán épp a magánosításnak köszönhető, hogy ilyen jó állapotban maradt meg. Még a vas elemei is épek. Az ilyen kisebb bunkereknél ilyen vasból készült zsaluzást találhatunk, de már csak nagyon ritkán, hiszen egyikből másikból ezek már eltűntek. Megöntötték az alapját, rákerült ez a zsalu, és így öntöttek fel rá felülre még körülbelül 1 méter vastagságú vasbeton szerkezetű tetőrészt, felső részt. Úgyhogy hát ez már ritka, hogy ilyet láthatunk egy bunkerben. Ez például, ez a kis bunker, ez pinceként van átalakítva, Feri bácsi pincét készített belőle. Mások sokkal monumentálisabb építményt emeltek bunkerekre. Ez itt a Szinevéri Nemzeti Parkban például egy szálloda, így is nevezték el, bunkermotel. Nem csoda, hiszen kőhajításnyira található innen egy viszonylag épen maradt völgyzár.
A Nemzeti Park vezetősége felújíttatta a beomlott föld faerődöt és a hozzávezető futóárkokat. Falépcsőket és korlátokat építettek a magaslatokon kialakított bunkerekhez vezető ösvényen, hogy bárki biztonságosan meg tudja közelíteni a kis erődöket. A parancsnoki bunkert is megerősítették, nehogy beomoljon. A kiszögellő szikláról jól kivehetőek a völgy más részein álló bunkerek, ahonnan a folyómeder és a domboldalak minden pontját tűz alatt tarthatták. Innen több tucat kilométerre délkeletre a Military Hotel nem csak turisták menedéke, hanem egyben látványosság is. Ki gondolná, hogy a föld alatt a szálloda alapját szintén egy Árpád vonalbeli bunker képezi. Nagyon sok turista elcsodálkozik, amikor lejön ide. Jól látszanak a széles, érdes felületű betonfalak. Ezeket szándékosan nem vakoltuk be, hiszen ez adja meg a hely hangulatát. Amikor néhány éve elkezdtük az építkezést, akkor csak betonfalak voltak itt. Sokan a falusiak közül sem tudták, mi ez tulajdonképpen. A munkálatok folyamán töltényhüvelyeket találtunk. Ez bizonyította számunkra, hogy itt egy katonai építmény lehetett. Ennek megfelelően a rakoncátlan vendégeknek egy fogdát is kialakítottunk. Épen maradt bunkerek sora található Alsó-Kalocsa környékén. Egy itteni születésű kijevi bankár múlt századot idéző falurészt álmodott a községbe. A megvalósítás közben támadt az az ötlete, hogy felújítja a bunkerek egy részét, és turista látványosságot csinál belőlük. A felszerelés a csizmától a géppisztolyon és a messzelátón át a telegráfig gyakorlatilag megegyezik azzal, amit egykor a Magyar Honvédség használt. Azt kell, hogy mondjam, nagyon bonyolult ennek a vidéknek a történelme. Voltak olyan idők, amikor egy hét vagy egy év alatt gazdát cserélt. Emiatt nagyon érdekes, sokrétű a történelmi hagyaték. Nagyon sok nyelvet használtak az itt élők. Ez is megkülönbözteti más helyektől. Nem beszélve a tárgyi emlékektől, amelyek itt találhatók. A háború idején kaszárnyaként használt bunkerekben a felújítások után a tulajdonos tábori szállodák létesítését és a védelmi rendszer további felújítását tervezi. A faluhoz közeli területen 2 kilométer hosszan húzódik az Árpád vonal 38 bunkere. Ezek bejárása a 4 felújítottal együtt legalább egy napot vesz igénybe, mert sok a látnivaló. 2000 kiállítási tárgyat lehet megnézni, a vállalkozó szelleműek akár célba is lőhetnek. A védelmi vonal egyébként tovább húzódik a Kraszna csúcs felé, 2000 méteres magasságba. Ez már több napos kirándulást jelent az elszánt fanatikusok számára. Ezen a szakaszon is tervezünk felújítást. A II. Világháború idején étkezdeként szolgáló bunkerekben retro stílusú éttermeket szeretnénk kialakítani, katonai edényekkel, étkészlettel és persze katonai koszttal. Az Árpád vonal kétségkívül leglátványosabb és leglebilincselőbb része a Volóci járási Felsőgerebenen, a Vereckei szorostól néhány kilométerre fekvő föld alatti alagútrendszer. A szovjet hadvezetőség évtizedekig őriztette. A rendszerváltozás után a 90-es évek elején viszont megszüntették a felügyeletét. A határőrök rendszeresen jöttek ellenőrizni. Hogy igazán mit is ellenőriztek rajta, azt én sem tudom. A későbbiekben azonban felügyelet nélkül maradt. A falusiak bejártak nézelődni, mi is ez valójában. Aztán megjelentek a magyar rendszámú autók, és később a turistabuszok is. A magyarok tehát tudták, hogy ez mekkora értéket jelent, mekkora szenzációt. A
turistákat az sem zavarta, hogy a páncéltörő tüzelőállásokat összekötő több kilométeres alagútrendszerben nem volt világítás. Talán a zseblámpák fényében még monumentálisabbnak tűnt a rendszer. Lenyűgöző a látvány maga, építészetileg is, és hát persze történelmileg is az emlékek miatt. Én most már egész biztos vagyok abban, hogy ebből valamit csinálni kell, ami turisztikai látványosság is, és történelmi bemutató helye is ennek az egész objektumnak. Nem is gondoltam volna, hogy ilyen csodálatos helyre kell. Ez egy véletlen folyamán önök által sikerült. Azt hiszem, hogy erre többet kéne foglalkozni, mert ez megérdemelni azt, hogy itt ezt egy rengeteg turista és rengeteg ember lássa. Ez csupán a múlt évben valósult meg, pedig korábban is voltak próbálkozások az alagútrendszer hasznosítására. Egy vállalkozó a 90-es évek közepén csiperkegombát akart benne termeszteni, de ez nem sikerült. Más próbálkozások is voltak, de gyakorlatilag a múlt évig a vandálok szabadon garázdálkodhattak benne, hiszen nyitva volt. Lángszóróval levágták a vaselemeket, amelyeket hulladékként értékesítettek. Mi azzal a szándékkal adtuk ki újra egy vállalkozónak, hogy megőrizze az állagát. Önök is láthatják, hogy ezúttal valóban jó kezekbe került az objektum. A föld alatti bázis felfedezésére Ivánnal, az idegenvezetővel és a beregszászi Kés családdal indulunk. Iván a hegyoldalba vágott első helyiségről azt meséli, hogy itt helyezkedtek el az áramfejlesztők, a távirda, innen szabályozták a szellőzőrendszer működését. Ez volt a 1,5 kilométer hosszúságú alagútrendszer vezérlője. A vezérlőből a főfolyosóba érünk, ahonnan a lőállásokhoz vezető elágazások nyílnak. Jól látszik, miből készült az alagút fala. Iván azt mondja, az 1 méteres betonréteget vasráccsal borították, de közte hagytak részt,